Ebben a nyári melegben mindenki a fagylaltra vágyik, úgyhogy elhoztunk nektek egy különlegességet, ez nem más, mint a kürtös fagylalt, úgyhogy gyertek el és kóstoljátok meg. A kürtös tölcséreket a 11 ízünk közül bármelyik ízben kérhetitek. A kürtös tölcsér belsejében nyugodtan kérhettek nutellát, pisztáciakrémet, illetve fehér csokis krémet. Én most megkenem ezt nektek nutellával. Ezután meg mehet bele az isteni finom hideg lágyfagylalt. Ha viszont csak szimplán egy lágyfagylaltra vágynátok, akkor nálunk erre is van lehetőség. Jó étvágyat kívánok!